A Madarász Imre Egyesített Óvoda Táncsics 19-es óvodájában is elkezdődött szeptember 1-én a hagyományos óvodai élet. A részletekről Kunné Nánási Mónika, tagóvodavezető, intézményvezető helyettest kérdeztük. Mint megtudtuk, 134 kisgyermek kezdte meg az új nevelési évet. Ebből 28 kisgyermek beszoktatás kezdődött el. Az épületben minden csoport szobának külön mosdója van, és a nagy udvar is lehetőséget biztosít arra, hogy a csoportok elkülönülhessenek. Szépen indult az idei nevelési évünk is. 134 kisgyermek fogja meg, illetve kezdte meg az óvodai nevelés szeptember 1-én ebben az óvodában. Jelen pillanatban folyik a kis csoportunkban a beszokatás, ahol 28 kisgyermeket fognak beszokatni a kolléganők, de nagyon szépen alakul a helyzet. Már most 14 kisgyermekünk bent van, és kicsit még pityergősen, de megkezdték az idei nevelési évet. Csoportszobáink jól tudnak egymástól különülni, minden csoportnak saját mosdója van, tehát még abban sem kell osztozkodni a gyermekeknek, illetve az udvarrész is úgy van kialakítva, hogy van külön nagy csoportnak, középső, illetve kis csoportos gyermekeknek udvarrészünk, és igyekszünk minél távolabb tartani egymástól a gyerekeket. Az idei év fő programja a hagyományápolás lesz, amit az évszakokhoz kötnek. Most az őszi néphagyományokat dolgozzák fel a kicsikkel, az óvodapedagógusokkal, működni fog a Kun Rózsa kamarakórus. Idén is nagyon nagy hangsúlyt fogunk helyezni a hagyományápolásra, hiszen a programunknak az egyik alappillére az, hogy a hagyományápolás, a néphagyományok átörökítése minél kisebb korban megkezdődjön. Az évszakokhoz szoktuk ezt kötni, tehát ez már most hagyomány nálunk, hogy az ősszel megjelenő néphagyományokat dolgozzák fel a kolléganők, és minden évszakban azokat, amelyek igazán a gyermekekhez közel elhozhatók, hiszen nem minden néphagyományt lehet az óvodában feldolgozni a gyermekek életkorának megfelelően. A gyermeknéptánc oktatás is indul, a Gyöngyvirág felnőtt néptánc csoport is próbál majd. Most szerveződik a gyermekeknek a néptánc csoportja, amelyeknek a foglalkozása jövő héttől már meg fog kezdődni. Működni fog továbbra is a Kun Rózsa kamarakórus, amelynek nagy létszámát a mi óvodánkból teszik ki az óvonénik, illetve működni fog a Gyöngyvirág felnőtt néptánc csoport is. Az óvodai belépéshez kapcsolódó szigorításokat a szülők elfogadták. Nagyon támogatóak, az ő érdekük is, hogy minél tovább meg tudják őrizni a vírusmentességet. Korábban az volt a szokás, hogy a nagyok műsorral köszöntik a csoportszobákban a kicsiket. De ez most a vírushelyzet miatt elmarad, de az udvaron segítőkészek és odafigyelnek arra, hogy a kicsiknél minél hamarabb megszokják az óvodát. Még most egy kicsit idegenkednek, hiszen ismeretlen gyermekekről van szó a számukra, illetve ugye ilyenkor nálunk ez volt a szokás, hogy a kis csoportosokat, a nagyobb csoportosok egy kis műsorral köszöntik benne a csoportszobában is, ez most idén elmarad, mert nem szeretnénk, hogyha keverednének, vagy szorosabb kontaktba kerülnének egy zárt helyben a gyermekek, de kinn az udvaron nagyon segítőkészek, és odafigyelnek arra, hogy a kicsik minél könnyebben be tudjanak szokni az óvodánkba. A beszoktatás idején az édesanyák jelen lehetnek 1-2 órára a gyermekeikkel az óvodában, betartva az előírt járványügyi szabályokat, hogy a kicsiknél az átmenet minél zökkenőmentesebb legyen, tudtuk meg a vezetőtől. Jelen van a anyás beszoktatás is, tehát amennyiben a gyermeknél úgy látjuk, hogy igényli azt, hogy az édesanyja itt legyen vele egy kis ideig, akkor erre is mód és lehetőség van. De igyekszünk a szülőkkel azt megbeszélni, hogy az ő érdekük, a gyermekük érdeke az, hogy minél hamarabb le tudjon válni az édesanyáról, és egy-egy óra hosszára már igyekszenek itt hagyni őket nálunk.